TEKNOTI reklamní agentura. Teknoti.name, ASN partnere a nemeter sáži VGGBJGZ6. ASN VGD ASN tokeje, vedje meknevet s logojat i doben. ASN megbízhato partnere as alapos s bistonsagos VGGBJLNT6. Teknoti.name, Jogilak bistonsagos. Djerzen, Egishru. Vedlem as utánzá zil semben, versenjeloniek, jog bistonsák. Teknoti.name, ASN VGD ASN záslošejoja, de vedlem nel kýl djerzen jogiča dává válhat. A digitalis világban minden nap új VGD hoznak léter, es šaksru lajstromozás nel kýl nemčak as utánzást, hanem a meglévo VGD kolvalo konfliktu sokat i skotská statja. Teknoti.name, minden egi kézbol, kutatás, bejegizes, logotervezes s feligílet. Semelir sabot támogatás as eletol a bejegizesik. Teknoti.name, a bejlentesi foliamat 4 lépes a bejegiet VGDik. Tanáčadás, kutatás, bejlentes, oltalom s feligílet. Bízon profi VGD bejegizesben, milot tulke zolen. Teknoti.name, Djakran ismetelt kerdesek a VGD bejegizesol kapxeleben, pel daul. Mi a VGD, meddik erványes egi VGD, mit lehet VGD-ken oltalom alá helyezni. Hogjan zajlik a bejlentesi eljárás. Meni aip keril egi VGD bejlentes. Minden országban kien kell bejegyeztetnem a VGD-met. Milyen elonyei vannak a lejstromozott VGD-knek. Mi történik, ha valaki megszerti a VGD-met. A válaszok a http www.teknoti.name oldalon találhatók. Teknoti.name kapcsolat. Biztosít za VGD most, šakseruen ez megbízhatóan, ez vegye fel velink a kapcsolétet e-mailben, info@teknoti.com.